Üdvözöllek! Ide találtál rejtek helyemre. Hogyha ez sikerült, akkor gratulálok, de még mielőtt azonnal oda nyomnál a feliratkozó gombra, arra kérlek, hogy ne tedd meg! És most szépen el is magyarázom itt az intróban, hogy miért. Amint láthatod, ez a videó listázatlanul került feltöltésre. Miért? Mert én a YouTube algoritmusával ki szeretnék baszni. De nem úgy, ahogy a YouTube szokta a felhasználókkal, hogy 4 évig, 5 évig, nem tudom mennyi ideig nem nagyon foglalkoznak a szájttal, és aztán hirtelen visszajönnek és elkezdenek valamit csinálni. Nyilvánosra tett videókról van szó, régi csatornájukat használják, és nincsen meg rajtuk az a megtekintésszám, vagy mit tudom én, nincsen annyi interakció, mint amennyit a régebbi videóik kaptak. Holott pontosan azt csinálják, amit nézőik szeretnének. Ez a YouTube algoritmusának köszönhető, ugyanis ők egy-két csatornával, sőt szerintem 1-2 vagy még több csatornával ezt eljátsszák, hogy elrejtik az új videókat, még a feliratkozóik elől is. Na most én ezt megfordítom, és én elrejtek mindent, mindenki elől. Úgyhogy nincsen az, hogy jaj, feliratkoztam, de nem látom az új videókat, hanem hiába iratkozol fel, hogyha nem fogsz látni semmit. És ha nem iratkozol fel, akkor hasonló ilyen videókat fogok csinálni. Úgyhogy ránézel az időcsikra, láthatod, hogy hát ez bizony egy eléggé hosszú videó, úristen, itt van a csavar. Hogyha nem iratkozol fel, hogyha 1 hónapig 10 feliratkozó alatt marad ez a csatorna, mert tényleg semmi értelme nem lesz, hogyha feliratkozol, mert hogyha listázatlanul rakom ki a következő videót, akkor sem fogod látni, úgyhogy semmi értelme. És hogyha nincsen interakció, mert direkt kikapcsoltam pontosan emiatt, ezért nem tud a csatornát sem ajánlani a YouTube. Mert lehet, hogy van mondjuk 1 hónap után jobb esetben 5 vagy 6 megtekintés a videón, akkor sem fogja ajánlani, mert semmi interakció nem lesz a csatornán. Úgyhogy, ha nem iratkozol fel, akkor mindenki jobban fog járni. Vajon ezt az egyetlen kérést be tudjátok-e tartani? Ez itt a nagy kérdés, mert bizony, ez nem az a szokásos, hogyha tetszett a videó, akkor iratkozzál fel, oszd meg a videót másokkal, írjál egy kommentet, nyomd meg azt a hülye csengőt a feliratkozó gomb mellett, én ilyeneket nem fogok kérni. Hogyan lehetséges az, hogy egy fejlesztőjáték a fejlesztés során mint a visszaesne? Erre a kérdésre fogom keresni a választ ebben a videóban. Én ebből a hibából már tanultam. Ilyen logók és nevek nem mindig kapósak. Minimalisztikus a zene meg jó. Single player. Sehol nincs szó multiplayerről. Ez kicsit hülyén van megfogalmazva. Kisbetűvel a setting, beállítások meg a quit kilépés. Wow, ez így eléggé vicces. 4 prezet, szerintem köztük nincsen különbség. Aztán Racing, Load Bias, ezzel élesebbek a textúrák a teljesítmény rovására elvileg. Aztán van itt még látótávolság, felbontás, és wow, 2 hangerő csúszka. Később csak 1 lesz. 2070, távoli jövő. Városlakók, amik csak gépek maradtak kíváncsian, hogy mi lesz odakint. Mi ez az angol? A gépek vezetője úgy döntött, hogy csapatfelfedezőket csinál, hogy megfejtsék a városlakókok. Városlakókok kíváncsiságát. Resta Motors, Wayne Industries, hol van Batman? Milyen nyugodt a környezet.
Robotcivilizáció. Föld. Kis F-fel. A világunkon kívül túl. Mi lesz ott? Hosszú ideig mi gépek közömbösek voltunk afelé, hogy mi van ezen városon kívül. De most mindenki érdeklődési köre az, hogy mi lesz odakinn. Hogy megfejtsük ezt a kíváncsiságot. Mi nagy kezdőbetűvel felfedezők itt vagyunk. Amúgy itt a 4 karakter. Mart, CS vagy Csé, nevezhetjük akár Csének is, Revo és Spray. Csak ezt a 4 felfedezőt fogjuk látni. Mi lesz odakint? Idézőjel. 10 évvel később. Idézőjel. Ez amúgy tetszik a játékban, hogy itt a legelején kiírja, hogy VLST-vel mozgunk, Space-szel ugrunk, elve használunk tárgyakat, F-fel zseblámpa, mondjuk ennek mi értelme van. Kontrollal googolunk, bal egérrel lövünk és jobb egérrel célzunk. Kezdjük el a felfedezést ebből az épületből. Jó, álljunk itt meg egy pillanatra. Mi a fasz csináltál akkor az utóbbi 10 évben? Ez a mondat értelmetlen. Amúgy tök jó, hogy itt még vannak háttérinfók a terminálokon. 01. Imádkozzál! Amúgy nem, Prey a főszereplő neve, de hülye lennék kiadni azt, hogy mindig úgy hívom, hogy imádkozzál! Ez a széles társadalom. Felfedezők közül 4, engem is beleértve elkezdtük a felfedezést szétszórva egymásokét. Azóta kis A-val kb. 10 év telt el. Nem tudunk egymásokkal kapcsolatba lépni. Szerintem egyedül vagyok most ebben a világban, de teljesítenem kell a küldetésemet, hogy folytathassam ezt a felfedezést. De mi történt itt? Tök jó, hogy itt még nincs ugrás hangeffekt. Később majd lesz. Mi történt ezzel a civilizációval, hogy én kisbetűvel nem láthatok semmit sem? Nem tudom, talán kérdezz a szótáradat. Hogy itt próbálok kiugrani, de nem lehet. Hello, láthatatlan fal! Közben menni kell lefelé, de itt nem nagyon látunk később változást, max szebben fog kinézni pár dolog. Aztán hirtelen Revo hologramja, vagy rossz se tudja milyen, kibukkan a falból, miközben imádkozzál! Benyögi, hogy mi? Amúgy sárgának kellene lennie a szemeinek, nem pedig narancssárgának. Mindegy, haladjunk! Amúgy ha láttok ilyen zöld pontokat, az azért van, mert a játék így mutatja ki, hogy erre kell tovább haladni. Nem, mintha nem lenne, így is eléggé lineáris a játék. És lazán estem ott nem keveset, és nem adtam meg a foldemistől, mert igen, hogyha túl messzire esel egy ugrás után, megpusztulsz. Jó, nem kell a számba rágni, már mutattad korábban. És ez volt az első pálya. Kicsit ronda ez a második pálya. Amúgy azok pisztolytöltények, és ez is nagyon fasz, hogy még nincs is meg a pisztolyunk, de már felvettünk hozzá töltényt. Itt van még valami, ami a 2 későbbi kiadásból csendben eltűnik. Ilyen 2 háttérinformációk. Élőlényekre utaló jelek ebben a civilizációban. Itt Kerejnek felrobbant a turista gázpalackja. Itt volt a ház. Vettem egy ilyen kis turista gázpalackot. Duma meg. Az is jó, hogy kijelöli a töltények fegyverek helyét egy fehér körrel. Még több pisztolytöltény. Úgy sejtem, némi hasznos tudszok lenni ott fenn. Nézzük azt meg. Minden alkalommal, amikor belépsz bármelyik pályára, magadnak kell megtalálnod az eszközöket és fegyvereket. Ez a kezelőfelület fura, és szerintem egyszerre csak 3 fegyver lehet nálunk, de mindegy. A nagy egy erőt adott géprendszereknek, amik egybe megvédték a világot, azok a gépek megölték az összes embert. Sortörés. Akiket megvédtek korábban, de miért? A nagy eltűnt valahová, amikor majdnem élő dolgok meghaltak. Nagy kezdőbetű. És a gépek olyan csendesek voltak, mintha az idő megállt egy ellel volna. A WDS világkörű védelmi rendszer. Amúgy lenne egy teljesen ártatlan kérdésem. Mi az a Windows Hiba üzenet a terminálon? Itt a HP kékkel van jelezve és respawnol amúgy. Tehát, hogyha felveszel egy HP-t, akkor 10-15 másodperc múlva, ez nem tudom mennyi pontosan, visszamehetsz és felveted újra.
Az is de jó, hogy lőttem egy párat, de mintha nem találtam volna azt a kis automata gépágyút, és a levegőben akadt a lövésem, jól látom? Az újratöltés a pisztolynak kurva lassú, és nincs is animációja. És nagyon frankó, hogy ilyen hülye farönk hangja van, amikor a gépágyú darabokra esik. Mart felfedező. Mi történt veled? 2 felkiáltójellel! Nem tudtam kis N-nel megtalálni őt 10 éven át. De mi folyik itt? Itt akkor megint megkérdezem. Robotokról van szó. Hogy a fenében nem tudtak egymással kommunikációt teremteni? Amit szép nagy hátizsák. Minek egy robotnak hátizsák? Mi van benne? Köszönöm! Tudom, merre kell menni. Nem értem. Kis N-nel már megint! Hogy az elektromos erő. Tudom, hogy áram. Miért elérhető még mindig ennek a civilizációnak? Amúgy a mozgás egy kicsit gáz, és ez a játék egyik hibája, hogy csúszol, belassulsz, és alig mozdulsz itt-ott. Itt is ez van. És ez volt a második pálya. Szia, Windows hiba üzenet! Harmadik pálya, megtanulunk kapcsolókat nyomkodni. És meg ki is írja, hogy az E-vel, mert ugye gombkiosztást módosítani nem lehet. Berohanunk, felkapunk a pisztolyt, gépágyú, ismét a farönkös hangzással. És van itt valami, ami másért egyáltalán nem lesz látható. Víz! És ha beleugrunk, meghalunk, amit kb. Azzal él ez a játék, hogy újra nyitom a pályát! És ez az, ahogy eltűnik a növényzet, amikor leértem a víz aljára. Amúgy itt sokat nem lehet mondani. Fel kell ugrani a platformra, ahogy átugrunk a vízen, aztán megnyomunk egy gombot, fel kell ugrálnunk a lépcsőkön. Fel kell ugrálnunk a lépcsőkön? Elrohanunk egy nagy kapuhoz, és ennyi volt. A 4. pálya jelenete kezdődik. Imádkozzál! Felfedez pár robotot, és elég érdekesen nyílik tágra a szeme, picit szét is esik a feje teteje, nem baj, mindenki lehet szétszórt. De ezt itt eltekerjük. Sosem láttam gépet még mindig mozogni. Mi olyan nyüzsgő valamivel ott lent? Akkor itt már beszéltük a fegyveres harcokról is. Jóknak érződnek, de nem mondanám olyan túlzottan kiemelkedőknek. Nem fogadtok örömmel, he? És ebben a játékban eléggé könnyen meg lehet halni, hogyha nem figyelünk oda, és nem célzunk megfelelően. Mint például én. Amúgy érdekesek a fegyver felvevő és a töltény felvevő hangok, vagy például az újratöltés is eléggé zavaró tud lenni. Itt van amúgy még egy dolog, amit későbben fogunk látni. Bullet time effektet, lelassítjuk az időt, hogy könnyebben kiiktathassuk ezt a 2 robotot, és kell is ez, mert nem olyan egyszerű a priván alapkiadása. Itt van rá példa, meg is haltam. A madárcsicsergést meg nem nagyon tudom megejteni, hogy őszinte legyek veletek. Igaz, hogy lehet látni egy kis természetet, de kicsit furcsa, nincs nagyon itt helye. És igen, vannak robbanó hordók is. Közben mutatom a megvilágítás hatását. Meg azt, hogy lentről előttek. Figyelni kell, hogyha van egy ilyen tompa hang, akkor eltlátok az ellenfelünket. És ez a pling hangjelző, hogyha tele van a tárunk, és ennek a gépfegyvernek összesen 150 tölténye lehet. Ezt azért hozom fel, mert később lesz egy másik, amiben meg 450. Itt próbálom lelőni ezt a lenti robotot biztonságban egy fentebb lelő helyről. Gépek által hátrahagyott energia rövid idő után eltűnik, ami fura. Tessék, ott lehet is ezt látni a bal oldalon, hogy hopp, volt, nincs. És ezt kurvára nem szeretem, sem a sima játékban, sem a második verzióban. A roncsok is meg tudnak ölni. Mi ez? Kezdhetem újra. Úgy van, sikerült egy csúsznom és meghaltam. Innen nem tudom ezt a rótot kifektetni, úgyhogy lemegyek az őszintjére, de nem, mert az ugrás baszott működés, már megint kezdhetem újra a pályát. Végre sikerült eljutnom ide. Frankon beleestem félig a platformba, de se baj, sikerült.
Ennek itt szerintem befagyott a Windows 10. És itt egy jó példa arra, hogy miért célozzuk, mert csípőből nem nagyon találjuk el. És a sok szarság után végre lejutunk az arany tojássárgájához. Miért közelítettek ezért olyan keményen? De erre meg köbbehajlítottam az ujjaim. Input, input, input. Ja, ez nem a rövid zárlat. Ott van valami. 4 felkiáltójellel. Itt találkozunk a jó mesterséges intelligenciával, az AI Helper OS-szel. Magyarul a segítő mesterséges intelligenciával rendelkező operációs rendszerrel. Nem, az egy fos volt. Szóval ő a jó intelligencia. Rosszat láttuk pár képkockáig már. Szerintem a soundtrack egészen jó, és az itteni darab is kellemes. Remélhetőleg nem lopott. Hé, ismered ezt a helyet? Figyelem, az 5-ös kassa megnyílt. Kérjük tisztelt vásárlóinkat, hogy helyezzék el áruikat a kasszaszalagra. 4 pont! She don't remember anything. Mi ez, egy fekete bőrű amerikai hölgy imitációja? Nem emlékszik semmire. Egyes szám harmadik személyben beszél magáról, most, hogy belegondolok. Az úgy nagyon jó. Mi a neved? Azért csendben befigyel, crew. Figyellek téged. Okos. Mi volt ez a Windows hangeffekt? 6 pont! Haver, akarsz hozzám csatlakozni? És ez egy kurva laza padding. Minek mutatni? Imádkozzál! Ennyi ideig? 5. pálya. Leszámítva a textúrák minőségét, ami szerintem azért van, mert én vagyok a balfasz, egészen jól néz ki, és talán még jobban is néz ki, mint a későbbi verziókban, és itt semmi más termők nincsen, mint annyi, hogy megnyomunk 3 kapcsolót. Kis hível! Jó nem egyedül lenni. És megint a kisbetűzés! Meg kell találnom a kapcsolót, ami meg tudja nyitni ezt a pályát. Itt megállunk egy kicsit. Van egy pár random dolog elrejtve ezen a kijelzőn, és fogalmam sincs, hogy miért. Arra gondolok, hogy Zelda, LinkedIn, Pinterest, meg Domino's Pizza, meg ilyesmi. Meg ez az XG Technology. Nyomd meg az elgombot. Úgy tűnik, hogy ez a hülye is őrült. Elírások, bazd meg! Nem tudjuk, hogy a mindendi... Mi? Mindendi elrejtette, az úgy nem jó, az hid. Elrejtette magát, vagy mint halott volt. Vör, nem vaz. És továbbá nem tudjuk, hogy a nagy figyelem minket. Borzalmasra fordítani ezeket a hibáival. Tartózkodj a képernyőtől, amin a segítőnek teljesen ellentétes formája van. Ez itt megint utalás crewra. Itt megugolunk, felmegyünk, megnyomjuk a kapcsolót és megyünk tovább. Fel kell, elég már a kisbetűzésből. Fel kell jutnom oda ennek a helynek az elmeneküléséért. Ez nem is nagyon érdemes sok hozzáfűzni valót. 6. pálya. Meg kell nyomni a kapcsolót és el kell jutni a pálya végére. És lesznek keményebb tűzharcok is. Viszont itt lehet látni egy pozitívumot a roncsok halálában, ugyanis az ellenfeleket is érinti, nem csak minket. Tehát, hogyha megölünk egy ellenfelet, vagy 2, akkor többet is ki lehet iktatni, mert hogyha egymás mellett állnak, akkor így egy láncreakció következtében mindenki meg fog halni. Hogyha túl közel vannak egymáshoz, mert egy kicsit távolabb állnak egymástól, akkor általában ez nem szokott bekövetkezni. És ez a villogó kék valami pedig egy gránát, ami eléggé furcsán néz ki. Felvettem egy gépfegyvert, mert 450 tölténye van, és ez nem az, ami a 4. pályán volt. És van itt még egy tűzharc, itt-ott még már vannak fémesen csillogó dolgok, de ennyi. Nem is nagyon kell más mondanom. Jó, nem kell azért a vasembert utánozni. Az az ütőkot meg szépen kifröccsen. Sikerült. Úgy gondolom, bárhová elmehetsz, ha megvan az a kijelző. 7. pálya. Az oldalt egy crewra utaló rajz van, és nézd, hát
olyan balfasz a mozgás az emelkedőkön, lejtőkön, hogy lecsúszol, ha a helyben állsz. Nagyon jó. A priván ajándékba ad egy mozgó lépcsőt. Ilyen ez a koreai fejlesztő. Mi? Van valami odakinn? Kimászunk, jön egy kis harc, és érdemes az első adandó fedezék mögé bebújni, és onnan rongyosra lőni ezt a pár robotot. Az ugye egy eléggé fasz újratöltő animáció, hiszen a célzók a használata közben töltöttem újra a fegyvert. Ez igen. Biztosan azok a gépek úgy tűnnek, hogy utálnak engem. 2 felkiáltójel! Szűjös felfedező. Mi történt veled? Felkiáltójellel. Megtámadott felfedező. Sárga sapka elpusztít mindenkit. Mindenkit elpusztít, miközben őrültségeket beszél. A WDS gyártóüzem közel itt van. Inkább nem mennék oda. Hát ilyen fordítással én sem, nyugi. Mutatja, hogy 2 irányba is elmehetünk, és az egyikben van időlassítás is, de nyugi, teljesen lineáris az egész. 2 út van? Ja, le is út, meg fel is út. Hogy ki kell emelnem, hogy ez a pályarész a későbbiekben igen csak meg fog változni. Egyedi, de a vége előtt nem sokkal egyszer sikerült beakadnom a tereptárgyakba, hozzám méltó módon, hogy őszinte legyek. Már lőnek rám a platformon is, ahogy rángatózom, a játék azt hiszi, hogy eltaláltak, holott erről szó sincsen, pedig de. Kicsit előrébb jutok a gépágyúhoz, lalom. De persze nem történik semmi. Miért nincs hatótávolság a fegyveremnek? És így mindig nem találom el! Meg ő se engem. Ja, hogy ez a platform láthatatlan falként szolgál előtte. Na, itt a második gépágyú mögött előre mentem, amikor beakadtam ezekbe a kövekbe. Erről beszéltem nem sokkal ezelőtt. Fogadni mernék, hogy van valami, ahol ezek a gépek folyton kijönnek. Beakadunk itt egy kicsit, nagyon jó. 8. pálya. Ez eléggé rövid, de nem nevezném olyan egyszerűnek. Itt direkt kerülővel jöttem el balra, hogy fölvegyem ezt a puskát, meg ezt a másikat is. Közben beszponolta a robotokat, és mi a lófasz ez a fegyver? Ennek inkább a Sunset Overdrive-ban van a helye. Azokat a robotokat innen lesen lehet lőni vele? Zseniális! Egyrészt szépen megfeküdtem itt. Beszpanolta azt a minibosst. Ez a pisztoly még eléggé erős, mert egy lövéssel kifekteti a normális ellenfeleket. De persze, hogy megint megpisztultam. Viszont hosszú távérségű használható. És vagyok olyan hülye, hogy direkt bemutatom, majd legyőzök mindenkit, holott régen tovább mehettem volna, csak nem sikerült beszpolnolni az itteni ellenfeleket. Szóval... You will die. Na, a pisztoly tényleg jó, de a rácson átölni vele nem lehet. Kilőjük a gépet, kiiktatjuk a pajzsot, itt van még egy megbutult robot, legyőzzük, megyünk tovább. Ennyi. 9. pálya. Van egy kapcsoló oldalt, aztán mehetünk tovább a kijárat, ami a kezdőponttal szemben van. Revolt megint felbukkant. Ennek a fegyvernek miért nincsen újratöltő hangja? És az az ellenféle semmiből jelent meg. Jól van. Ügyes vagy. Egy robottal legyőztem 3-at, de majdnem meghaltam. Aztán kapcsoló, másik oldal, és annyira hülye a mesterséges intelligencia, hogy mindegyik ugyanazon a ponton próbál berohanni hozzám. Hopp, itt pedig látható a crew és tetó közötti eltérés. Na, ennyi volt. 10. pályát, meg fel kell mászni létre, hogy megnyomjuk egy kapcsolót. Később ez már nem fog kelleni. És ez itt lenne a központ amúgy. Úgy néz ki, mint gyártóüzem. Történetfelvétel. Minek? Rózsaszín Windows hibaüzenet. Úgy van.
Az AWDS most energiatakarékos módban van. Még egy kapcsoló. Unalmasnak nézel ki. Úgy gondolom, hogy átjuthatok itt, ha sebzést adok ennek a robbanó anyagnak. Ha adminisztrátorként jelentkezel be, akkor elérhető ezek gépek újraaktiválására. Legújabb aktiválva 10 napja. Ott van valami. Hoppá, egy jelenet jön, és ott áll valaki. Hát persze, hogy Revo az. Revo felfedező. 2 felkiáltó jellel. Életben voltál? Mi ez, hogy múlt időt használ? Mi történt veled? Piros. Kerestelek téged. De most már nem kellene itt lennünk. A nagy súgott nekem. Ő azt mondta nekem, hogy kiválasztott vagyok, és hogy megölni mindegyik felfedezőt. Szóval megöltem mindenkit. Téged kivéve. És új korszakért ismét újjáépítettem ezeket a gépeket. Ismét? Akkor ez már a második újjáépítés lenne? Ki tette először? Fú, te be vagyok állva. Még rád is kell mutatnom az ujjammal. Gyere, húzd meg. Győzz le, Revót. És ez még mindig a 10. pálya. És bizony a Revo fegyvertárában nem a, hát nem tudom, fekete gránátvető a veszélyes, hanem inkább maga a gránát. Nem lehet túl közel kerülni hozzá, mert akkor meghalsz. Közvetlen közelről sem lehet lőni rá. Amúgy azt nem értem, hogy a jelenetben pirosak voltak a szemei, itt meg nem. Hát ez teljesen logikus, ugyebár. Szóval egyfajta távolságot kell tartani tőle, meg azért oldalazni is. Párszor meg is haltam, de el lehet menni vissza a pályán. Kapjátok el! Na ennyire egyszerű amúgy. Főleg úgy, hogyha ő kell, bele is áll a falba. A következő alkalommal 2 felkiáltó jellel, és szépen kikötelezi magát innen. Itt kivágom ezt a 14 másodperces töltésidőt. Aztán jön egy újabb jelenet, egy tükrözött képpel. Tükrözött képpel? Nekem kell itt ezt is kijavítani? Oké. Kép a 4 felfedezőről. Érdekesség, hogy Revo kezében is ott van ez a kép, de ott is bazd meg tükrözve van! Aztán 17 másodperces töltésidő jön. Na, 11. pálya. A felfedezőnk egy teljesen őrült. Elég vagyunk most, menjünk vissza a bázisunkra. Széttéphető az ég, mint egy glitch? Vagy tévedtem? Van valami odakint? De itt 2 ilyen repülőgépágyú van, amit szapatokra szed, ha nem vagy óvatos. Úgyhogy érdemes a pálya legelején kilőni mind a kettőt, hogy eljuss az Xbox bázisodra, mert kajak ugyanolyan zöld a fénye. Kockázatos is lehet, de erről majd később. Az úgy faszal, beleállok az épületbe. Collision Detection? Mi az? Ugyan már. Jó meg lehet programozni, hogy ne lehessen átmenni rajta, de ez itt nem sikerült. Na itt létrával a glitch, hogyha le akarsz szállni róla, és nem vagy teljesen fenn vagy lenn, akkor hátra fogsz ugrani egy hatalmas sebességgel. És ez történt velem is, és mi történt? Hát persze, hogy meghaltam. És ez a ropogós fosás van. Nem a bélrendszerekből szól, hanem ez a hangeffektje annak, ahogy szétlőttem azt a robotot. Na itt a pálya elején igyekszem kérni a másokat is, és ezt a zenét párszor már hallottuk. Ez akkor indul el, hogyha azon a kis deszkán átmennék a másik oldalra. Ha lelőttem mind a kettőt, mehetünk, és háttérben ezek a Revo feliratok nagyon biztatóak. Eső esik, vagy töltények. Gázszivárog. Azt hogy a faszba fordítsam le? Gázszivárog onnan. FLT here.
Be kell jutnom annak a zöld fények épületébe, és itt a baj, kérem. Lelőttem a 2 repülőgépágyút, és itt van az egyiknek a roncsa, és kurva óvatosan kell mozognom, hogy ne halljak bele abba, hogy rám esik valami. Közben lecsúszok természetesen. Ray, bazd meg, ne legyél már ennyire vazelin lábú. Oké, sikerült átjutom az Xbox zöld épületbe, és innen már csak fel kell jutni a tetejére. Párszor leesek, de szerencsére ebben nem halok bele. Na hát! Milyen meglepő, itt van Revo és az ő dubstepje. Imádkozzál! 3 felkiáltó jellel. Amúgy itt nem piros, hanem rózsaszín inkább a szeme. Jó van, Revo, te is ügyes vagy. Nem tudod hatástalanítani Revót. Keress egy másik utat. A lófasz nem lehet hatástalanítani. Most elérem, hogy eljusson egy adott pontra. Hogy tudtad, hogy hol vagyok? Felkiáltó jellel! Eszképek velem csatlakoztak. De visszamegyek Revóhoz. Te itt egy revolver, gondolnád, hogy történetlen, hogyha felveszed. De nem lehet felvenni, ez csak egy dísz. Akkor minek van itt? És hoppá, lehet ütögelni Revót. Ez amúgy máskor nem történne meg ebben a változatban, mert egy ütéssel 50% HP-t elvesz tőled, és nem csak ő, hanem bármelyik robot, amihez odamész közvetlen közelre. Szerintem ez pofátlanul sok sebzés. És ennyi, átvegyek a karaktermodelljén, úgyhogy lényegében igen, hatástalanítottam. Még a dubstep is elhallgatott. Innen annyi a dolgunk, hogy el kell jutni egy fegyverhez, amivel azt a gázszakot szétlöltem, de közben rongyosra lőttek a gépágyukon maguk 8%-os sebzésével lövésenként. És itt van Revo szuperütése. És nem, Google-ba sem lehet elkerülni. Mindegy, rohanjunk tovább, a lényeget már mutattam. Pusztítsd el, gázhordó. És ennyi, közben amúgy majdnem megint meghaltam. Most nem tudsz üldözni, szóközpont. 12. pálya. Újabb 18 másodpercnyi töltésidő után a sötétben kezdünk. Miért? Mert meg kell várni, hogy kinyílik ez a kapu itt. Egy nap múlva. Figyelni kell arra a célzókára, mert egy találattal ugye a HP-nknak a 85%-át el tudja venni. Ha nem, akkor majd egy robbantás fogja megtenni, miközben azt a mesterlövészgépet próbálja kiiktatni. Ez nagyon kellemes. És itt nagyon nincs is mit mondanom azon kívül, hogy a mesterséges intelligencia eléggé erősen céloz. És ha nem, akkor ostoba módon ott állnak a fal mellett arra várva, hogy benézzek az ő látóterükbe. Ez meg nem tud utat találni magának. Innen elrohanunk, pálya vége meg valamiért kírja, hogy imádkozzál. Miért? Hát honnan tudjam, fogalmam sincsen. Ja, itt még nincsen erőpajzs, ha kiáratott bokkolandó, mert később ez is lesz. 13. pálya. Imádkozzál. Tetó? 2 kérdőjellel. Kivenni nem lehet itt, fel kell menni annak a platformok a tetejére, közben Crew és Tetó váltják egymást a képernyőkön. 4 kérdőjellemet, 1 nem elég. Valami fura Crew megszállta gránátot veszünk fel, amiből korlátlan számmal lehet itt a platform tetején felvenni, és nagyon jó az a lila fény az újratöltés során, és azt nem értem, hogy miért van újratöltés egy gránátnak. Enélkül ez a korlát nem fogott eltűnni, úgyhogy tényleg fel kell ide jönni, és közben jönni fognak azok a robotok, mint a legyek, gránáttal pedig nagyon gyorsan ki lehet fektetni őket. Ezt felesleges mutatnom részletesen, úgyhogy tovább megyünk. És figyelni kell arra, hogy pontosan dobjuk, mert egyenesen megy a gránátunk dobása. Fizika, görbület, ív, ugyan már, hát ilyen nincsen. A gépnek van, de ők ilyen 5 centis dobásokat tudnak csinálni. Itt meg látható pár képkockák, hogy Prey 2G Leader. Vagy legalábbis Mili színnel, láss Crew, feladta azt, hogy 2G, a fejünkön meg van egy korona. Szerintem az van itt, hogy Crew lemásolt minket ezekkel a gránátokkal, ami később a befejezéskor még vissza fog térni. Jó van egy ilyen ostoba tükrözés is, és persze ki is lehet esni a játékból. És frankon ki lehet itt menni, anélkül megerőltetnéd magadat. És akkor így szétesik mindened.
Én direkt próbáltam kiakasztani a játékot, mert így 4 órán keresztül ezt itt rögzítettem, de sajnos nem következett be. De ahogy a második pályán is látható volt, ez a világ nem igazi. És még a játékot sem lehet normálisan megállítani közben. Ügyes! Aztán van itt egy jelenet, amiben imádkozzál! Nekünk háttal ül. Nem tudom, mi értelme van ennek így önmagában, és azt sem tudom megérteni, hogy a fejlesztő itt ezzel mit is akart ábrázolni. 14. pálya. Hogyan tudok eljutni ebből a civilizációból ki? Úgy sejtem, az ellenállás volt itt. Az utolsó ellenálló erők a végeig harcoltak, de hogy legyőzzék ezeket a gépeket, nem volt elérhető. Mi nem volt elérhető? Felkiáltójel akarom mondani. De várjál, eladom ezt a gépágyat, aztán olvasom tovább. Pont. Szabadság van ezen a falon túl, de a szabadságnak az bizonytalan jövője van. Ó, de okos! Ellenség bázisa, de ez nem az utolsó pálya. A gépek blokkolták ezt a kaput. Kell lennie egy másik útnak. És itt van ezek a kis drónok, amik ilyen lilasz harakat lőnek ránk. Biztos ezek a robotgalambok ebben a világban, vagy nem tudom. Üveghangjuk van, amikor felrobbanak, úgyhogy furcsa. Tudom, Tetó, de átjuthatunk ezen. Aztán itt van Revo már harmadszor. És ez még mindig a 14. pálya. Imádkozzál! Kisbetűvel 2 felkiáltó jellel. Nem lehet olyan könnyen megölni engem. Hatástalanítsd volt, hogy fuss el. Most nem vagyok egyedül. Tipp. Ha ráesnek a barátai, akkor ő is gyorsan legyőzhető. Fent ülnek a falban nagyon okosan, de innen fentről lekaptam azt a robotot a kijáratnál, hogy ne legyen az, hogy miatt halok meg. És innentől csak annyi a dolgom, hogy párat belepuffantok pár tapnyalóba Revo mellett. Persze így is sebződöm, bassza meg, de mindegy. Hogy nem értem, hogy a mesterlövész puskába, hogyha 3 töltényt raktam, és 4 újratöltő hangot hallunk. Hol van ebben a logika? Mert a revolverben is 6 töltény van egy tárban, és ott is csak 4-szer halljuk ezt a kattanó hangot. Kicsit el van baszva. És ennyi! Egy lövéssel Revónak annyi. Nem tudsz örökké elmenekülni tőlem. Azt te csináltad 3-szor, bazd meg! Idióta scriptelt szöveg. Őrült. 2 ponttal veszed meg általános negatív jellemző személyekre anélkül káromkodnánk, úgyhogy ezt magyarul nem nagyon fogom lefordítani, úgyhogy továbbugrunk. Itt meg létrára kell mászni, ami később meg kikerül a játékból. Újabb 17 másodpercnyi töltőképernyő, talán 15. pálya. 2 órával később, 2 pont, éjszaka! Tűztől amúgy nem halunk meg. Csendes itt. Mennyire sokat kell mennem ennek a civilizációnak elmeneküléséért. Elolvastam a terminálokat, de beleakadtam az elsőbe. Indítottam újra a játékot, mert a pause menüben a quit az kidob a Windowsba. Gratulálok! Miután a nagy eltűnt, az ellenállás felderítői kimentek megtalálni egy másik civilizációt ezen a városon túl. Gépfejet hoztak négyzetfejjel 2 nagy szemmel, miután visszajött. És itt a harmadik. Felderítőig megtalálták a furcsa gépeket, Mi az a Vice? Amiz. Ha már elírta, akkor én is félrefordítom. Amiz mint 4 emberi felfedezőként néztek ki. Te úgy érzel, megtalálnál valamit? Keresőmód, Jaj, leestem! Jaj, valaki rám lőtt! Később erre sem lesz példa. Jaj, jelenet! Figyelem! A nagy szeretné azok felfedezők kiiktatva.
Sose engedjétek azt a felfedezőt, kimenekülik ebből a civilizációból. Most mozgás. Következő reggel. Már megint 2 ponttal. 16. pálya. Most közel vagyok ebből Kína ez városból. Ilyen harcokat már sokat láttunk. Kocsikat azért nem. Ők itt is voltak. Revo. Kis R-rel. Nem csak Ernő. Ennyire meg akarsz engem ölni? Megint megyünk előre, szokásos robotos harcosdi. Később itt lesz egy miniboss, de itt erre még nincsen példa. Túl ezen a falon. Gépek építették ezt a falat, hogy megakadályozzák az ember elmenekülését. Egy emberét! Ki ez az egy ember? Mindegy, annyi, hogy felvét rázunk, felmászunk a pálya végére, és ennyi volt. 17. pálya. Hirtelen itt egy pözli pálya. Összerakós játék. AWDS utasítás. 1. Minden emberiséget meg kell védeni. 2. Az emberiség nem lehet veszélyben. 3. Pusztítsd el a dolgokat, amik veszélyt okoznak. 4. A defektív hibás gépek azonnal el lesznek különítve. A separated, de mindegy. Annyi, hogy megnyomsz egy kapcsolót, ezzel kinyílik a másik ajtó, nem ez itt fenn, ez a pálya végének az ajtaja amúgy, hanem ez itt. Bejössz ide, felveszel egy kockát, próbálsz meg nem halni attól, hogy egy falba tolod magaddal, mert igen, ez bekövetkezhet. Feldobod ide, jössz utána, aztán próbálsz valahogy itt fejni bal oldalt, hogy ne kelljen 2 kockával fordulnod, megnyomod a kapcsolót és rohansz is a következő pályára, mert kinyílt a szembe levő ajtó. Csak egy kérdésem van, hogy ezeknek a pályáknak így őszintén mi értelme van? 18. pálya. Még elég átlagosan néz ki, később szebb is lesz. Meg kell nyomni először itt egy kapcsolat, hogy tovább tudj később ugrani a másik platformra. De van itt egy ilyen kis repülős szar, amit szét kell lőni, mert ágyúzik ez ezerrel. Úgyhogy a lehető leghamarabb ki is iktatom. Ennyi, meg is halt. Innentől taktikázva megyek előre, spam pontoktól gyorsan hátrálok, hogy ne jöjjenek közvetlen közelembe a robotok, és így messziről le tudjam kapni őket, mert ostoba módon rohangálnak felém, meg felugrálok a lépcsőkön. Itt meg a későbbi kiadásokban miniboss van, de itt nincsen. Pálya végén meg van 2 gépágyú, ami engem meg is lepett, mert elfelejtettem, hogy ezek itt vannak, úgyhogy ostoba oda berohantam eléjük, aztán végül szétlőttem őket, és megyek tovább. Amúgy... What? Át kéne jutnom arra az autópályára. Most már unom a felfedezést. 19. pálya. Lényegében ugyanazok az ellenfelek vannak, csak most szűkebb területen. És persze megint nem tudom eltalálni innen azt a robotot. Ez az én megpróbáltatásom. Kisrácok döntöttetek úgy, hogy itt blokkoltok. Amúgy túl óvatosra is vettem az, hogy megpróbáltam messziről kinyírni mindenkit, és nem is, közben, mert 5% HP-n is volt egy ponton. Van itt egy gépágyú. Wow, ez aztán nagy újítás. Na, itt ezt megpróbálom elülni, de túl előre jöttem, és lecsúsztam, erre lepattantam, leestem, belém engedték egy sorozatot, és természetesen meghaltam. Mindegy, lemegyünk, aztán megyünk tovább a toronyhoz. Pont ide. 20. pálya. Te először annyi, hogy fel kell menni a tornyon, és közben szét kell lőni pár robotot. De ebben semmi különleges nincsen sok értelme mutatnom. És ne felejtjük, hogy közben a HP respawnol, úgyhogy bármikor visszamehetünk ezeket felvenni. És a robotok nem fognak respawnolni, úgyhogy nem kell attól tartani, hogy jaj, megint meg fognak jelenni a semmiből. Na, az a kék csík ott egy újabb ránk célzó fegyver. Annyit teendőt, hogy legyél folyamatosan mozgásban. És akkor egyáltalán nem fog eltválni, és nem fogsz belehalni sem. Na, jöhet az utolsó pálya. Nem tudsz elmenni itt már. Visszamegyek, hogy megfejtsem a városlakók kíváncsiságát. Úgy vélem, teljesíteni kellene az új célomat. Ez utalás arra, hogy Crew lényegében átvette felette a hatalmat. Ezek átrohannak mindenen? Ügyes! Ezt készítem, hogy oly pompásan kiiktassalak. És zoom arra, amiket, vagy inkább amit szét kell lőni.
21. pálya. Dupla HP. Nem tudod hatástalanítani Revót. Pusztítsd el a jelismétőt, hogy megakadályozd, Revó átveszi az irányítást repülő objektum. Folyamatosan rohanni kell egy irányba, és eléggé messzire, hogyha halljuk ezt a lövő hangot, mert eléggé komoly sebzést tud okozni ez a lövés. Hé, kicsit sok a stressz nálad. Nem kéne így remegni a lábadnak. Jól van, te is meghaltál. Ahogy bal oldalt a leghátsó, harmadik jelismétőt elég csak szétlőni. Jobb oldalt meg van még 2. Trükkös? Nem, ez nem annak. Ezt inkább csak úgy mondanám, hogy szar programozás. Amúgy néhol nő a HP-m a találatkor. Ezt nem nagyon tudom megmagyarázni. Na, nem tökölök, szétlövöm. Az úgy eltűnt a semmibe. Itt amúgy kajak, azt hittem először, hogy kiakadt a játék. De nem. Itt 23 másodpercet állt a játék egy helyben. Remek! Imádkozzál! 3 felkiáltó jellel. És végül a boss fight revolveren. Hirtelen csak 100 HP-nk van, és mindössze 3 revolver töltényünk megy. Jaj, minden pálya elején újra eltűnik mindenünk, és HP újra töltést kapunk. De ez ugyanaz a helyszín, nem egy másik pálya. És lehet rohangálni a revolver töltények után, pick-uponként kapsz 4 töltényt, de amikor újra töltöd a revolvert, akkor 6-ot töltesz bele. Annyit kell csinálni, hogy kicentized, hogy mikor lövít tele kamiont Revó, aztán kibújsz mögüle és telepumpálod ólommal. Meg azért néha lazán kioldalazol a lövéseitől, meg azért elrohansz a gránátoktól, mert a gránátok inkább veszélyesek. Háttérzene itt amúgy egész faszal. És 2 másodperc töltés után, jaj, Revó meghal, és valami fekete folyik ki belőle, meg körülötte, nem tudom mi akar az lenni. Nagyon szép. Ja, nem az. Revó felfedező. Már megint a kisbetűk? Mi tett téged ilyenné? Aztán az a 15 másodperc töltés után folytatódik a befejezés. Természetesen a hatás kedvéért, jaj, imádkozzál! Mocskos lehet, holott eddig sosem volt az. Jaj, de jó, katonai Humvee autók mindenütt. Amerikában játszod napriban? Nagyon érdekes a járásod, de oké, kicsit gyorsabban is mehetnél az ég szerelmére. Áj. A felfedező visszatért, aki kim volt 10 évvel ezelőtt. Elofogadva. Elofogadva? De a város sokat változott, mert a vezető le lett cserélve. Szerintem az ott líderként jobb lenne. Igazán? Mennyire? Ponttal a végén! Annyira ők nem tudnak emlékezni a felfedezőkre még hosszabban. Közben valaki fát vág, vagy fasz tudja. Az emberek... Megint elírás? Az emberek annyira érdeklődtek, mi mit csináltunk, de amikor visszatértünk, nem adták oda figyelmüket egy kicsit sem. A vezető megváltozott, és senki sem érdeklődött, mi van odakintben. Odakintben! És a városlakók csak ismételték stabil és ugyanazon folyamatokat, és a felfedezők története elfeledésre került. Ha lenne még egy tény, mint 10 évvel ezelőtt. Ohaj, tetó! Gépek külön lettek választva, első generáció és következő generáció. Közben fasz a Linkin Park zene, vagy mi fene. És én voltam az első generáció. Hogyan volt itt generációváltás? Szaporodnak a robotok? És hogyha igen, akkor hogyan? Ha nem, akkor mit csinálnak? Egymást szerelik jobb generációvá? Vagy mi a franc? És a gép, ami ugyanazon névvel és emlékekkel rendelkezik velem, most a új vezetője.
következő generációs, imádkozzál! És ott van Crew. Tehát azon az egy pályán Crew a szupergránáttal lemásolt minket, csak a játék basszik elmagyarázni, miközben a stáblista megy. PDDS 11, ez az egy ember csinálta az egész játékot, úgyhogy azért minden elismerésem az övé. De nem a T-Patriot, milyen fordítás volt ez, bazd meg. Hogy a faszba lehet a játék fejlesztője egyben segítő is? Mi van? Szóval nem saját zenék, de legalább megemlíti, hogy honnan vannak. Milyen font és lista ez? Az elsőt nem találtam a játékban, talán szarul emlékszem. Második név kurva általános, nem tudom, hogy mire keresett akkoriban. Harmadik sem rémlik. Negyedik megvan, azt használta a befejezéskor. Dramatic Orchestra, na az nincs meg. Aztán 2 link, meg egy YouTube link eléggé balfaszul. Mindegy. Povert! Egy E betű hiányzik belőle. Meghajt az Unity által. És a végén lényegében ezzel készített a kilépésre a játék. Big Brother is watching. Jóval megfigyel a nagy testvér. Ez alapos volt, de még nem fejeztem be a mondani való. 3 verzióról beszéltem, úgyhogy most jöjjön a második változat, és innentől a változásokra fogok rámenni. Például arra, hogy más a zene, jobb a főmenü, de még mindig single player. Itt látjuk, imádkozzát! Háttérben meg csendben betoppan Revo, ahogy gonoszan néz, és ezt az animációt szerintem a srác egyben felhasználta magában a játékban is. Picit előre tekerek, mert itt bezoomolt tetóra. Beállítások, hang! Már csak egy hangerő csúszka van, 4 preset, vészint, meg a modellek minősége, gondolom én, meg a felbontás. Azért itt már van változás, nem? De ez még semmi, ez még csak a menü. De jó ötlete az, hogy nincsen szinkron? Hát én azt mondom, hogy igen. Legalább nem kell valami akcentusos dolgot hallgatni. Kezdjük el a felfedezést ebből az épületből. Oké, ez valamelyest már kezd déjà vu lenni. Miért kínzom magamat úgy, hogy egy játékból konkrétan 3 verziót elemzek? F kéz fegyver! F kéz fegyver! Tisztelt utasaim! Ha ettől nem sikerültek meg, akkor ezúton is közölhetem önökkel, hogy a fall damage még mindig jelen van, bassza meg! Igen, elmentem egy másik irányba, és úgy meghaltam, hogy szétesett a kép. És nem, levágni nem érdemes, sok értelme nincs. Legalábbis itt nincsen. És jól kezdődik a második pálya. Valamibe beakadva kezdünk. Tükröződés nagyon jó. Nincs! Itt a zene korrekt. Itt olyan sok változás nincsen. Talán annyi, hogy javult a látvány. Talán! Rambo! A harmadik pályáról eltűnt a víz. Nem hülyeség, legalább nincsen az, hogy beleesünk és jaj, jön a respawn. Kezd újra a pályát, mert beleestél a vízbe. Lassított felvétel is, most 4 töltényt kapunk pick-uponként. És igen, beestem oda, és nem tudok kijönni. Imádkozzál! Én itt próbálom dicsérni a játékot, erre beesel oda. Na, most jön az, hogy indítatom újra a játékot. Ott mégis mi történt? De nyomkodjuk a 2 kapcsolót, és mehetünk tovább a 4. pályára. Vagy nem?
Milyen rossz sebet csináltam ezzel a játékkal? Még csak leesni sem tudok, hogy meghalljak. Most bezzeg működik. Értem már, hogy miért frissítették tovább ezt a játékot azóta, vagy frissítettem, mert egy srác csinálta többnyire az egészet. Mert ilyen hülyeségek voltak benne. De azért itt életben még megvannak a hibák, ahogy én észrevettem. És kb. Annyit tudok mondani, hogy a mesterséges intelligencia egy kicsit hülye. És már itt hallható az a halálhangeffektus az ellenfeleknél, ami a későbbi játékban lesz, vagy a későbbi verzióban lesz majd érzékelhető jobban. Na ez aztán érdekes fény. Nem bírok leugrani, nem megy. Ja de, mégis. Lila szemek. Elfogyott a költségvetésem egy másik poénra. Most legyünk őszinték. Mi ez a hangeffekt? 5. pálya. Annyira sokat nem változott, és hangulatilag szerintem jól áll neki ez a sötétség, de nem biztos, hogy szebb is, de talán tetszetősnek azért nevezhetjük. Belerakta a fejlesztő a nevét a játékba. A Hideo Kojima Game! A Hideo Kojima Game! Na, akkor most jöhet a stáblista. Jó, oké, tudom, ez nem a Metal Gear Solid, és igen, a zöld pontok mutatják az utat. Kicsit módosult a kiút, de a változás annyira nem jelentős. 6. pályán a fegyveres harcok egy kicsit nagyobb szerepet kapnak, és imádom a fegyver újratöltési hangját. Kivéve ezt a plinget. És mindenki felém rohan, mert kamikáze robotokról van szó. Úgy van. Ennek rövidesen vége lesz, és a 7. pálya előtt megvizsgálhatjuk. Imádkozzál feneki! Ja nem, pezsgőt bontunk. Még mindig vazelinlábúak vagyunk, így nem csak a faszom tudja melyik sör csúszik jobban, hanem imádkozzál is! Aztán itt bal oldalt láthatjuk, hogy jönnek az ellenfelek, és így sincs olyan sok változás. Csé! Halott, a robotok lerohannak minket, és nem egy dubstep dalt imitálok, nem ezt hallom, amikor folyamat sorozom őket. És nem tetó, a Plague nem 2 pont, hanem 3. Na itt van kérem egy frankó újítás. Beoldalt a sarokban krútvélem felfedezni, és ez bizony igen csak erős puska, amit imádkozzál, és szépen megcsodál. De nem a méret a lényeg. Wow, ez aktiválható. Imádkozzál, eme civilizáció moduljával képes interakcióba lépni. Ez az modul a pályán mindenhol megtalálható, és a játékban való előre menetel segíti. Kék erőtér! Kötelező boss fight! És mögötte berepülnek a kávéscsészék. De amúgy mi ez a boss fight? Lassan sorozatokat lő, jó, sokat sebez, meg van pajzsa is. Ez kb. Egy sima robot, csak 4-szer akkora, mint az alapváltozat. De nem adta meg magát olyan könnyen. Na ott fel lehet venni a gránátot, és kurva sok haszna volt. Egyet sem öltem meg vele. Matrix mozdulatot meg kihagyom. Ez a pályarész is azért változott az eredetihez képest. Az a robot meg szépen kirobbant örömében, halálában. Mindkettő, mindegy. 8. pálya. Berobbanó robotok triggerelése? Megvan. Azok ott szépen céloz, hát így nem fogsz eltalálni. És ezt a pálya díszjánt meg átgondolta volna még egy készítő. Mert itt frankon eljövök a tereptárgyak között, ezzel meg nem szpanolnak be az itteni ellenfelek. Ügyes. De jó, oké, visszamegyek, megmutatom, hogy azért tényleg meg tudnak jelenni, és közben itt ez a fasz a kék fény, és tessék, ott van az ellenfél. Mondom, hogy a pályadizájn eléggé gyenge, és ezt a harcot már láttuk. Hát nem is tudom. Egy pályája talán! És megszabadultunk a piros erőtértől. De elsimítan kapuhoz, és már betölti a következő pályát, ezt szerintem egy picit elsiették. És aztán itt még a 9-es pályán, ahogy Revo piros szemmel belóg a falból, és suty eltűnik. Sok hozzáfűzni valóm ehhez sincsen. Buta mesterséges intelligencia meg rohan felé, ahogy csak tud. És ma megtanultam, hogy egy gránát 1430 sebzést okoz közvetlen közelről. Az, hogy egy erre is egy kicsit belegondolok abban, mert hogyha van 100 HP-d és 1430-at sebez, na erre mondják azt, hogy erős pista. És igen, azért haltam meg, hogy Revónak beverjek egyet, de ez nem jött össze.
Pálya ugyanaz, lassított felvételi mozgás, 2 kapcsoló, mész tovább. És a 10. pályán is mi van? Kapcsoló, elírás, meg Windows hiba üzenet. Úgy gondolom átkelhetek itt, ha emegendő sebzést adok ennek a robbanékonynak. Mit mondják, ha imingyen? Nyomd meg az E-t! Nyomd meg az E-t! Minek nyomjon meg az E-t? Jaj, de jó, megint itt van ez a kis Tesco freskó, és... Irézsev! Irézsev! Most akkor milyen tükrözve van az ott? Oké. Ez... Se Irézsev! Se Irézsev! Harcolni kell pár robot ellen, előre tekerünk, és itt van Revo. Nos, ütlegelni még mindig nem nagyon lehet, mert gyorsan elveszi a HP-t felét, és a gránátokkal sincsen hadilában. És fogalmam sincs, hogy ezzel a balfasz oldalazgatással, hogy a fenébe győztem le. Revo elmenekül, kifédel a kép, önkének sok értelme nincsen, hogyha alapból sötét a kép, és jön 16 másodperc töltés, ez a jelenet kb. Ugyanaz, mint az előző verzióban, úgyhogy ezután mi jön? Újabb 17 másodpercnyi töltés. És a 11. pályán is a érzésünk lesz, és ez a van valami odakint? Kérdés is nagyon jó, amikor láthatod a repülő kávéscsésze aljakat már a pálya legelején. Az első volt olyan ostoba, hogy egy helyben maradt. A második persze nem volt ilyen egyszerű, és nem tudtam most a falba bújni. És célozni azért nem tud, igaz az, hogy én sem tudok célozni, úgyhogy egális a helyzet, azért végül páfra kaptam. Csak az a baj, hogy ha leleved a kávéscsészéket, és azok az utat beesnek, nem nagyon tudod eltolni őket, mert emiatt belehalsz. Úgy van, itt meg lecsúsztam. 2 perccel később meg eljutunk az Xbox zöld épülethez, Revo meg kifingatja magát a rakéta kipufogójába, de a dubstep félve szépen kifingasson minket. Amúgy itt nem is piros színű, és a lófasz nem tudom hatástalanítani. Hova a faszba lősz? És ennyi, legyőztem. Nem tudom hatástalanítani. Ugyan már. De persze ez nem elegendő, mert jaj, jönnek a kávéscsészék, vagy összeragasztott WC papírtekercsek. Hát, hogy ezt talán nem kellett volna. Ugyan már kit érdekel? Előttem a kávéscsészéket, és megint útban vannak a romjaik, és közben Revo azt mondja, hogy kapjanak el, holott őt már hatástalanítottam, vagy nem, mert a játék logikája egyszerűbb egy kerekesszékénél, és nincs mivel hatástalanítani. Ja, de azzal lehet, hogy imádkozzál csúszósabb, mint egy trabant egy befagyott tavon. Nézd, Revo táncol. Jó, megpróbálom rendesen legyőzni, vagy nem. Kávéscsészék mellett kaptam egy pofont is, nagyon jó, valahogy így. Ez nem olyan könnyű, hogy a kurva kávéscsészék is közre játszanak, mert anya, már megint meghaltam. Jó van, kisfiam, most már ügyesen. Jó van, bassza meg a kávéscsészre, haladjunk tovább. ...23 másodpercnyi töltési idő után a 12. pályán járunk. Itt az elején kapásba észrevesznek, jó van, tehát tényleg olyan sok esélyem lenne itt a lopakodásra. Meglepetés nőknek szól, hirtelen jön a zene, meg a harc, és megint ezzel a nagy összességgel kell harcolni. Most legalább nincsen ez a hülye mesterlövészes valami, mert az előző verzióban volt. Ott pedig eléggé tetszetősen lecsúsztam. Jaj, de kár érte. 13. pálya. Hirtelen a zene, szuperfegyver, hasonlóan az előző verzióhoz. És valami nagy sugárrakétával lőhetjük a lila körvonalú robotokat. Az előző verzióban ezek még gránátok voltak. Kruszálta volna meg ezeket a robotokat? Ez nem crew fegyvere véletlenül? Miért keresek logikát ebben a játékban, amit szinte senki nem ismer? Itt is ott van, imádkozzál 2 gram. Igen, imádkozzál, azért másos minden, mert ki lehet még mindig esni itt. Hát tényleg, ugyanitt eljössz itt balra, felmész és lepottyansz. És jobban érzékelhető, hogy a HUD nagyobb lett az előző verzióhoz képest. 14. pálya. Sok változás még mindig nincsen, az ellenfelek még mindig buták, a pályadizájn meg még mindig ugyanaz. És még mindig az van, hogy egy robot szétesik, akkor a mellette levő is valószínűleg belehal abba, hogy a társa szétesik darabokra.
A lila faszpörgettyű még kávés csészék. De aztán ez itt lazán átrepül a falon, mert mi ez a fizika? Végre nem valami dubstep zene van Revo ellen, és ugyanúgy lehet itt trükközni. És igen, megint úgy győztem le Revót, hogy a talpnyalói szétesésétől sebződött meg. Ehhez nem tudok más mondani. Tényleg, ehhez nem tudok mit hozzáfűzni. Ja, de az, hogy far! Egy korláttól sérültem meg. Egy korláttól! Ez még jobb is, figyeljétek. Kereső mód, nem tudok átugrani, ott megyek tovább, Revo parancsolgat, 2 pont, harc. Itt már kialakulóban van ez a gépes fémes harcolat, és közben Rambóként játszok erre a drámainak hangzott dallamra, aztán megint trükközök a spawnolással, megint egy nagy robot, egy erőtérrel lezárt folyosó, aztán megint pőzdés, kapcsolós, kockacipelős pálya, kocka megsebzett, a létrába beakadva kiugrok és hátra repülök, végül a kocka előttem görgetésem megölt. Ez minőségi! Kb. Úgy, mint a Page FM. Na, róluk is lenne mit mondani. Ezen a pályán már elég alakul a játék későbbi stílusa. Sokat nincs is miért mutatnom, mert itt agyatlan öldöklés megy távolról, de azért a lépcső sorra még bajok vannak. És tetszik ez a vörös árnyalat a pályán, aztán... hányszor is láttuk már ezt az elefet? Jó van, okos hangeffekt. Tényleg hányszor láttátok már? Halál hangeffektje későbbiekben pedig még gyakrabban hallható lesz. És azért eléggé vicces, hogy várnom kell az erőtér eltűnésére. Át kell jutnom ahhoz át az autópályán. Az erőterek mutatják, hogy merrefele szabad menni. Itt pedig egy nagyobb csoport spawnol be ellenünk, és itt jobb a grátokkal próbálkozni. És ez nem is olyan könnyű, de meg lehet csinálni. Itt még ugrával leszedem azt az ellenfelet ott lenn. Itt meg megtehetném, hogy csak berohanok, de nem, feleslegesen húzom az időt. Jóló! Következő pálya. Fémesebb arcolat, semmiből megjelenő ellenfelek. Ő meg itt, nem tudom, biztos lefagyott neki a Windows, el kell mindent szerelőzni. Ja nem, ez nem a szomszédok. De azért örülök, hogy eltűnt a pálya tetején ez a lézerfegyverről, már nem is tudom hirtelenjében, hogy ez mi is volt. Aztán megint itt vagyunk Revo dubstepjénél, a Dubája ugyanaz, a tapnyalói meg megint átrohannak mindenen. De ez a lila körvonal, az aztán tényleg kell? Robbanások furcsán néznek ki, és elég könnyen meg lehet halni. Szét kell a jeladokat lőni, hogy a kávéscsészét aztán hatástalanítsuk, és jön az utolsó boss fight. A játék megint elveszi a fegyveredet, és Revo most is agresszív kismalacként spammeli a gránátot, meg a gránátvetőt, akkor mind ugrálni kell, meg folyamatosan mozgásban maradni, és azért a fal mögül ki lehet így bújni, hogy pár találatot bevigyünk neki. A befejezés ugyanaz, elírások megmaradtak, a lényeg pedig nem változott. Stáblista. Alkotni PDDS 11-től. Morfium támogatás. Hát az most mindenkire ráférne. Szultán felelős zenékért. Biztos megint összeszedte az ingyenesen felhasználhatókat, vagy most talán esetleg maga is szerzett néhány taktust, tehát ezt nem tudom hirtelen megválaszolni. Külön köszönet a Patriotnak, aki lefordította. És Povert! Megint ott az elírás. És itt is vagyunk a játék végén ezzel a végevilággal. Nem rossz a presztízs, de szerintem azért itt kezdett elmenni ebbe a GPS egyszerűsített játékmenet és grafika felé. És ezek a töltésidők. Hát ahhoz sokat nem tudok hozzáfűzni. But wait! There's more! 3-as verzió. Na azok remek árnyékok. Tutorial pálya ugyanaz. Hudarcolat szerintem javult is, és már van ugró hangeffekt. Na hát, átmegyünk Gordon Freemanbe. Persze, az ezúttal kék Windows hiba üzenet sem maradhat el. Pisztolyhangzás erősebb, az újra töltő animáció sem rossz. És itt van egy újítás, most már meg lehet fogni ezeket a babkonzerveket, ugye azzal megnyissuk az ajtót. Imádkozzál! Továbbra is bugos árnyékol homlokán, jelenet ugyanaz, és itt egy újítás. Ököllel ütheted az ellenfeleket, akik pár szétesnek, de ettől nem fogsz meghalni. És a halálhangjuk is már általánosan ez a PAU hang. Ütésenként kb. 2-3 HP-t tasz vissza. Pályatervezés meg nem változott.
Van itt egy gépágyú, be kell esni a fényes gömbhöz, de meghaltam a levegőben, viszont így is betölti a következő pályát. Úgy van! Aztán ugyanúgy 2 kapcsoló, a reklámok megmaradtak, de most egy akkumulátorral kell egy ajtót nyitni! A fejlesztő ráállt erre a megfogós dira. Hi crew! És a vicc, ez a pálya rövidebb lett. Érezhető a visszaesés, nem? Következő pálya fémesebb látványú, a gépek pedig még mindig könnyen megfekszenek, és most már külön is fel lehet venni a gránátokat, anélkül, hogy lenne ilyen pick-up kijelölés számukra. Na, az ott egy gránát, nem egy mini súlyzó. És rátudod a kinyitandó ajtót a falon keresztül, de tetszetős. Na, ez meg itt elég butácska. Megváltozott a jelenet. Alkatrészekkel leesünk, ott az előző pálya végén beakadtunk a levegőben. Nincsen robotfenék ráközelítés, pezsgőzés van, és igen, imádkozzál, továbbra is csúszik! De mennyit csúszhatunk? Hát ez a fejrázás eléggé találó. Berepülő kapszulás robotok. Csé! Itt szomorkodva égeti magát. Értelemszerűen azok a gépek úgy tűnik, hogy utálnak engem. De mi az a 4 töltény a levegőben a jelenet elején? Mi az? És akkor itt a jelenet után kiemelném, hogy tök mindegy, hogy mennyi töltényed volt. Egy tár marad mind a 2 fegyverben. És ezt a tervezési döntést tényleg nem tudom megérteni, főleg annak tükrében, hogy vissza lehet menni oda az iskolai szekrényekhez, felvenni a töltényeket, vagy a tárakat, amik respawnonak szerintem. És tök, hogy itt van ez a modulfegyver, ott meg Revo és Crew freskója, és azt az esést tényleg nem tudom, hogy hogyan éltem túl. Öt lövéstől meghal ez a nagy robot itt a városlakó utcán. És itt várhatunk, mire eltűnik az erőtér. És várunk, és várunk, és várunk. 26 másodperc volt, mire ez eltűnt. Ez igen. De az, hogy az ellenfelek piros körvonalak megkönnyítik az egészet, és jó az a zene, de szerintem a pályák idézete valamennyit visszasött. És továbbra is nehézségeim adottak azokkal az emelkedőkkel. És csúszok, meg kameranézetet váltok. Ez furcsa. Fogadni mertnék, hogy van valamilyen pont, ahol azok a gépek kijönnek, de be fogok jutni, mert felfedező vagyok. És nincsen tükröződés, viszont ha így lefele nézek, gyorsan haladok. Aztán itt szerintem valamivel nyíltabb lett a tér ezen a pályán, és direkt hagyom beszponnolni az ellenfelet, miközben az áttérmuzsika nem is olyan rossz. Őszintén szóval ezért tetszik is. 2 pisztolylövéstől kityúz az erőteret, és megint túl korán van vége a pályának. Majd Revo itt megint bevillan, majd eltűnik, megint egy rakat fegyver és beszponoló ellenfél, és ők tovább is buták. A furcsa az, hogy ezek darabokra esnek, és nincsen az a PAU hangeffekt sem. Hoppa és Freskó Crew-val. Néhány robot. Ezen a pályán pedig itt jobbra kell eljönni, mert itt át lett alakítva a design. Nem kell felmászni, csak be kell nyomni a kapcsolót. Úgy néz ki, nagy N-nel, mint egy gépgyár. Itt felvettem a töltényt, miközben elvileg nem használhatnék fegyvert, de itt szépen fel kell venni a babkonzervet, aztán itt az erőteres sújtás. A zöld négyzetet meg kell pumpálni ólommal, majd itt átadjuk, hogy mennyire hülye tud lenni a mesterséges intelligencia. Ide a hibaüzenet, ott pedig rálövök Revóra távolból, a jelenetben pedig annyi változás van, hogy nincs Revo a végén a húzd meg az ujjam pozícióban. És ez mi? Közétek a berendezéshez eltűnik, meghátrálok, megjelenik. Mi a franc folyik itt? Amúgy 2 kávés csésze. Az útvonal kicsit szélesebb lett, és ami a legjobb, hogy nem kell végreaggódnom a roncsvek miatt, hogy megölnek. Majd megint eljutunk Revóhoz, játék továbbra is hülyeséget mond, mert igenis lehet hatástalanítani őt, és itt van rá bizonyíték.
simán ütegelem, mert egy helyben áll, de a repülő kávéscsészek még mindig problémát okozhatnak. Egyet azért szét tudtam lőni, és a másikat is, miközben egy harmadik alatt álltam. Pusztítsd le a géptartályt, ez meg itt soroz megállás nélkül. Hopp, nincs a töltény, hopp, megállt a zene. A szarok rá, szétlőm a tartályt. És 5 másodperc töltés kellett csak, hogy bejöjjön a következő pálya, ami befédel ráadásul. Egy nappal később. És végre ráállt azzal a játék, hogy jaj, tudják a tartózkodási helyed. Ennek legalább örülni lehet. Ugye a háttérben levő robotokat elég könnyen lehet is szedni, mert olyan hülyék, hogy nem veszik észre, hogyha te őket lövöd. Az meg ott szépen megakadva táncol, de kérek szépen, ez nem egy balalajka tánckör. Respawnoló töltények, és ezek a villogó kockák amúgy aknák szeretnének lenni. Szétüljük az erőteret, itt elrepül egy nagy robotmedúza, és ennyi volt ez a pálya. Felvettem a töltényeket amúgy, de nem, az erőtér nem tűnik el, amíg ezt a lila fegyvert, majd a slow-mót nem használom, mert igen, az a lila négyzet a levegőben ezt jelenti. És még mindig lila körvonalúak ezek a robotok. Szokásos túlerő, respawnoló töltények odafenn, és érdemes megfigyelni, hogy imádkozzál, fegyverei ezúttal lila színűek. Ez a nagy mammasz robot meg nem várakozik. Aztán ennyi. Baloldalt megint ki lehet esni amúgy. Itt meg bámulhatjuk, imádkozzál hátát, majd erőteret lőhetünk, aztán kapcsolók, robotok, azok a kis, és itt most direkt rádiószínházas idézettel fogok élni. Ocsmány lila szarok! Nem repülnek be, meg át a falon. Ezt a széket meg nem lehet szétütni. Szétlőni sem. Aztán megint egy Revolve boss fight, távolban levő rakétás robotot kilövöm, és innen fentről egyessel lekapom a többit. Most sajnos nem tudok trükközni, csak fentről be tudom sorozni Revolt. És ennyi volt. Elmegyünk, 2 robot, következő pálya. Az egész életemben nem tudtam megvalósítani valamit. Az egyedüli dolog, amit megtehetek, az volt, hogy csináljak valamit. Senki sem fogadott el, senki sem értett meg. Most akkumulátort és papkonzervet is cipelgetni kell. Ez aztán pőzli. Csókolom, láthatatlan fal van. Láthatatlan fal. A megint Evo jelenet, de most itt vörös az őkeme. Itt meg kb. Semmi változás nincs ezen a pályán. Lemegyünk, sokan jönnek ellenünk, nagy robot, szétlőjük, és 17 másodpercet várunk arra, hogy eltűnjön az erőtér. Ez a játék elnyújtás nem jó. Aztán itt csak felmászunk és felérünk az ajtóhoz. Következő pályán elég egy kockát magaddal vinni, és végre nem halok meg ettől. Itt is valamelyes módosult szerintem a pálya, csak úgy simán elég átrolni a pálya másik végére az ajtóhoz. De ezen a pályán kb. Megmaradt minden, csak az erőterekkel lett egy picit bonyolultabb, és grafikailag talán valamennyit javult. De azt a nagy hajdúmosógépet meg itt szétlövöm azért. Itt is előre mehetünk pár percnyit, és láthatjuk, hogy nincsen végre ez a hülye idézőjeles lépcsősor. Aztán megint itt van ez a nagy robot bezárva az erőtérbe, és most fél percig fennmaradt az erőtér. De vicc az, hogy itt be lehet ugrani a fal mögötti folyosóra, és lehet tovább menni. Könnyebb lett a játék. És hiába van több ellenfél. És nem, itt az ügető bajon nem lehet levágni. Itt a harcot nem mutatom, mert lényegében már láttátok az előző verzióban. És itt a végén néhány kevesebb ellenfél van, és az egyik kamion tetején nincsen ott az a gépágyú. Aztán ezen a pályán sincsen semmi változás, max a kinézete talán kevésbé fémes, főleg a padlón. Ezt sem nagyon látom már értelmesnek, hogy mutassam hosszabb ideig. Komoly a tömeg van, de kb. Ennyi itt is. És megint itt vagyunk Revónál, és még mindig azok a régi robotok vannak. Komolyan az újabb verziókban már nem ezek vannak. És igen, továbbra is átrannak mindenen.
Jelisméték szétlövése, kellemes zene, gyorsan megölt robotok. Ha azokat elintézed, akkor elég annyi, hogy mozgásban maradsz, és akkor nem fogsz meghalni. És végül itt az utolsó boss fight. Persze megint csak a vered marad. Ezért van itt egy kis különbség, mert nyitottabb lett a tér. Úgyhogy könnyebben el tud találni. De azért így is lehet győzni. Aztán 16 másodperc töltési idő után itt a befejezés, és szerintem csak annyi különbség, hogy imádkozzál, most szikrázik. Wow, nagy dolog. Stáblistával meg ugyanez a zene megy, és most már direkt nem írják ki külön szerepeket, és a fejlesztő nevén nevezi magát. Külön köszönet, és persze Povert, és itt a csavar. A távoli nagy tével jövőben. Egy város lakói csak gépek maradtak. Ramind, ez egy szép elírás. Hogy a francba fordítsam én azt le? Kíváncsiak voltak kint város világa. A gépek vezetője megválaszolta a város lakó kíváncsiságát és csinált 4 kelendozót, megint egy elírás, hogy felfedezze az ismeretlen világot. Ez Revo felfedező története. Miért megváltozott? És igen, a Priván harmadik kiadásában Revo is játszható karakter. És akkor jöhet a 4. fejezet ebben az agymenésben. Nyelvválasztás. Korai és angol. Csak az angol működik, és ez a zene nagyon jó, beállítások minimálisak, és ott ül halottan. És most már Priván sorozat. Wow! Kezdjünk neki Revo történetének. Olyan rég volt, hogy elvültam a csapatommal. 2 pont! Ez folytatása átkozott unalmas felfedezésnek. Már megint 2 pont. 5! Felkiáltójel. És elrepül előttünk egy robotmedúza, amit imádkozzál történetében már láttunk. Sosem értettem ezt a lövő hangeffektet, spawn hangeffektet. Hát ez aztán eléggé redundásan hangzott. Abban amúgy ugyanúgy mutatja a játék az utat. Az a lény oly formával rendelkezik, amit sosem láttam még. Könnyed kis tutoriál ez. Szerint felveszed a töltényt, amire lesz fegyvered, ezt nem értem. Széttevem a hordót, F-fel kiütöm a falat, a hordók nem robbannak, kapcsolóval kiemelem a platformot, sárga pontok útmutatók a játékosnak, ők civilizáció védelmezői, és most ellenségesek elveszítették az uralmat. Oké, szétütöm, mert buták. Megint? Igen, Revo, megint ott a medúza. Az 5 centi per évtized mászással talán el is fogunk jutni hozzá. És igen, hogyha a pálya kifédél, akkor csinálhatsz bármit. Akár meg is halhatsz, mert be fogja tölteni a következőt. És ezt csináltam itt. Hova mész? 2 felkiáltó jellel. Második pálya. Az ott egy gránát a kezemben, itt meg egy láthatatlan fal, és nagyon gázott lent az árnyék. Úgyhogy rendeletből fel is robbantom magam. Le kell esni, és a robbanások azt jelentik, hogy beszpónoltak a robotok. Gránátokkal könnyű amúgy is leszedni őket. Itt meg egy HP pickup 40-et ad vissza, ami érdekes, mert később ez változni fog. Kell, hogy gyorsan üldözzem őket. Mármint a robotmedúzát és a robotmedúzát. Keres gépeket, amik blokkolni fogják a szivárgásokat. Ugye milyen jól mesterséges intelligencia? Itt van gépágyú. Azt a mindenit, itt legalább van gépágyú. Meg fogom ütni ezt a szemetet. Úgy szét is lehet ülni őket. Van pár belőle, nem is mutatom mindet. Még lesz egy gépágyú, meg egy elbaszott ugrás is. És ha belakadsz a létrába, még mindig az van, hogy hátra repülsz ilyen messzire. És ennyi a második pálya. Még pár létra, és ott is vagy a végén. Harmadik pálya elején megint átni fogjuk a robotmedúzát. Mi pedig nem tudunk itt ugrani. Hallod a hangot, de nem ugrasz. És így csak leesni sem tudsz, mert respawnol előtte. Eldöntjük a korlátot, ami ugye a korábbi verziókban megölt volna. Ugrunk ide, ugrunk oda.
fenébe, elvesztettem őket. Ez de spéci fegyver, 2 találattól meghal. Én még itt megsüketültem. Néhány robot, még egy gépágyú is. Megnyit itt 2 kérdőjellel. Ezek hol lő? Itt meg az a baj, hogy a játék automatikusan a gránátra vált, hogyha felveszed az elsőt. Itt ezért haltam meg, nem figyeltem. És akkor itt megtudjuk, hogy miért veszítette el Revo az egyik karját. Szóval direkt nem emeltem ki eddig. Revo bámulja kék aurákat, háttérben pedig felbukkan a robot medúza, és leszarom, hogyha nem az. Látok egy kameraállást, és olyan izgalmas ez, hogy lendületből fing a szunalmatban, és páff! Revo-t hátba lövik. Hallottam ám egy ellenfél meghal hangeffektet is. Most akkor Revo is egy ellenfél akarna lenni? Minden úgy megy, mint szar. 2 ponttal! De helyben örülnék, hogy túléltem. Végre itt vagyok egyedül ismét. Megint 2 ponttal. Azt hittem, hogy kedvelnének, ha egy felfedezővé válok. Innen-onnan semmi sem különböző. Már megint 2 ponttal, az előbb még 3 is volt. Bárki üdvözölte a többieket, de nem engem. Az egy régebbi verzióból származó modell szerintem. Megint ez a hangeffekt? Te, én ezt nem fogom felolvasni még egyszer. Most, de már bármilyen esélyem nincs úgysem. Revo megsérült, a látása eltorzul, ez amúgy nekem tetszik. Megnyomunk egy kapcsolót, megtalálja a robotmedúza, meg lefele nézve próbálok gyorsabban eljutni a kapuhoz. Ez amúgy vicces, hogy jobb egérrel célozni is tudok. Ez a hely talán biztonságos. Itt körbefutunk, beszpónolunk a robotok, megnyomunk egy kapcsolót, meg leütjük, vagy szétleljük azokat a csöveket. Nem hiszem ezt el. Közben pedig a kiközösítéses visszaemlékezések is így felbukkannak. Meg vannak ezek a kis törpe szar repülőágyúk is. Aztán még egy kapcsoló, amit lecsúszunk a csúszdán a furcsa kameraállásokkal. Az hatalmas. Nem fogok ezzel viccelődni, haladjunk. Leugrani nem lehet, kötelezően el kell menni balra, de erre még vissza fogok térni. Azt ott szét kell lőni, vagy nem. Innen nem lehet. Lila fény. Milyen dolgok lesznek ott? Egy kapcsoló után? Nos, most már nincs mit veszítenem. Még 2 kapcsoló. Remekül át nem látszódó körvonalak. Aztán szétlőjük a 2 erőteles négyzetet és jelenet. Nem működik. De aztán a félkarú Revlót, hát én ezért a pakorra fogok jutni, megzavarják. Te vagy az új modell? Eléggé össze van törve, 2 pont. Hátrahagyott modell? Mi? Mi a? Ki a franc vagy? Én? A nevem Crew. A mesterséges intelligencia magas szintje, és ennek a világnak a kezelőben egyelője. Erre ki nem ragadna fegyvert? A feszültség a tetőfokán. Nos, az voltam. Most elveszítettem minden uralmamat. Te tudnál nekem segíteni? Megjavíthatom a karjaid és a pozíciót is, ellentétben múlttal. Crew ezt honnan is tudja? Csak vigyél el annak a modulnak a hegyére. Tudtam, hova gondolsz. Oké, ezt is sosem értettem. Mik azok a lila körvonalú felfedező robot alakú ellenfelek? Crew játszadozik velünk és meg akar ölni minket? Mert megint logikát próbálok keresni ebben az egészben. A lila körvonalú gép az, ahol le kell menni, de megint vannak erőtörek, meg van pár hülye robot, és most már csak 20 HP-t ad egy HP pickup. Itt próbálom ezt a fegyvert használni, de nem sok sikerrel, mert az aklövetőhöz pontos célzás kell.
Ja, és megüti sem javasolt az aknákat. Mondom én, hogy buták ezek a robotok. Gépágyús is, hát még a mellette álló. Ezek a robotok komolyan csak félreugranak 1 métert, és ez az ő kikerülő mozdulat. És itt megfigyelhetjük a Privát fantasztikus vadvilágát. A robotok olyannyira nem figyelnek, hogy nem reagálnak társaik elhalálozására, sőt, még arra sem, hogy megsebződnek. Még a zene is elhallgatott. És a játékos célozni sem tud. Hallottam ám. Ott a gépágyú, és nem igaz, hogy ez a mamlasz ezt nem veszi észre. Frankó árnyékok. Várj! Töltőképernyő! És Crew átveszi a hatalmat a területen. Következő pályán újítás. A zöld megvilágítású robotok a mi oldalunkon vannak. Kezelni fogom utolsó dolgokat, ha elviszem modulokat, mint korábban. Ez egy ilyen tömeges pálya, és igen, az erősítés bekoporsózik. Itt meg van egy erőtér, ezt nem lehet kikapcsolni, úgyhogy létrázni kell, miközben az erőtéren próbálnak átadni a többiek. Okosak. Ha megint egy jelenet, és egy drámai hatás miatt ott meghalt egy robot mögöttem. A hajjelöző profilkép ezen a csatornán, amit szó szerint semmire nem használtam. Revo mérges. Mondjuk erre a kurva töltőképernyőnek ki ne lenne ideges? Ezt már láttuk. Már csak 1 van hátra. Revo dühös. Itt az út vége. 2 ponttal. Nem könnyűnek tűnik átjutni. A fasz, keci könnyű ez amúgy. Semmi sem könnyű. De sárga körvonalú koporsókban nekünk segítő robotokat találhatunk amúgy. És ez a pálya meg szó szerint egy egyenes vonal egy kapuhoz, amihez fel kell létrehozni a kapcsoló miatt, hogy az nyitva legyen. Meg van egy nagy robot is, de hányszor láttuk már ezt? Imádkozzál történetében. Ennyi. Ez az erős puskával le is kaptam. Van modul közelítől. Hogy mennyire jó, hogy a bajtársaink a fal mögött álló robotokat észre sem veszik. Aztán amikor teljesen tiszta a terep, ott maradnak és nem jönnek közelebb. És még egy jelenet. Drámai hatás most is van. Szépen eltűnő törmelékkel. Te pedig meg fogsz még szólni ebben az évszázadban? Átvető gépek felett az uralmat 2 ponttal. Most csak 1 van hátra. Már csak 1 van. Elérsz oda. Most csak 1 van hátra. Ez nem igaz. 2 ponttal. Ez nem lehet. Akkor már láttad őket korábban? Ez. 2 kibaszott ponttal. Miért üldöztem őket, mint megszállva valamivel? És igen, a levegőbe szpónol be a játék. Nem értem én sem, hogy miért. Le kell menni pár emelettől, addig meg kell nyomni azt hiszem 6 kapcsolót, meg lesz egy robotmedúza, ami az épületet körbe repülgeti. Mik ezek az árnyékok, te jó ég? Érdekes, hogy egyes töltények felszedése ilyen autós hangos, miközben ezt a széket próbálom eltolni, megnyomtam az E-t és aktiváltam valamit. Közelben amúgy semmilyen kapcsoló nincsen. Na ezt így hogy? És ha sokszor megnyomod, egymás után lejátsza egymáson a hangját. De ha ezt spammeled, hát akkor bizony eléggé hangos lesz. Hopp, visszaemlékezés. Hopp, lila körvonalú robotmedóza. Hova a francba tűnt? Aztán ahogy mész lefelé a kapuhoz, látod majd ezeket a repülő penészes zsemléket, amik szétlocsanak, amikor meghalnak. De ez eléggé unalmas emeleteken át, úgyhogy haladjunk a következő pályára. Le kellene mennünk legalacsonyabb szintre, hogy megtalálhassuk a modult. Mi ez a sok folyadék errefelé? Sosem látott. Ezen a pályán erőterek, kapcsolók, robotok, meg ezek a penészes zsemlék vannak. Nem tudom mik ezek, de a folyadék körüli ellenfelek nem tűnik, úgyhogy kedvelnek engem. És igen, vannak bajtársak itt is.
2 ilyen folyosó van, oldalaként egy kapcsolóval, és ez ahhoz kell, hogy a középen levő lépcsőről eltűnjön az erőtér. Amúgy a robbanószarokat nem fogom bevágni, bazd meg, mert jönnének a hülye copyright büntetéseikkel. A robbanószarokat felesleges szétlőni. Közben tessék, használtam Revo gránátvetőjét. És itt azért haltam meg, mert véletlenül felvettem egy gránátot. Francba lépcsőkkel, leugrunk, meghalunk, következő pálya. Kell, hogy lefelé menjünk. Kapcsoló, emlék, amilyen sokat nem megyünk, egyre inkább ellenségesnek tűnik. Itt bezeg 41 gyógyít a HP. Te vizet figyelmen kívül lehet hagyni. De az odadobott gránátot nem. Csak azt a gépet kell szétlőni. És kb. Ennyi ennek a pályának az értékessége. Haladsz lefelé, sok robot, sok placs, meg néhány bajtás. És itt a leeséssel triggerelem a következő pályát. Megint fenébe a lépcsősorral. Aztán megint a levegőbe spawnolva kezdünk. Ez eléggé gyakori innentől. És az a pálya eléggé ismerősen kezdődik, nem? Amilyen sokat lemegyünk, egyre inkább ellenségesnek tűnik. Igen, egyetértek veled. Fenébe a lépcsősorral. Ez a pálya még lassú tempóval sem volt, 3 perc. És megint a levegőből kezdünk. Óvatosan kell adni, mert meghalhatunk és belecsúszunk a sarokba. Úgy van. És hiába menjünk ki a bajtársunkat, mert nem tudjuk őt használni, mert ők nem vertikálisak. Nem jönnek veled lefelé. És igen, menni kell tovább lefelé, és itt mutatom is. És megint ez az erőteres, folyosós baromság, és ezt is már láttátok, úgyhogy minek mutassam. Tessék, menjünk tovább. Itt sem nagyon kell mit mondanom. És ezért utálom, hogy a levegőben kezdünk. És ezért utálom, hogy a levegőben kezdünk. Jó Revo, értem én. Mindegy, itt feltárazok fegyverekből, mielőtt a 2 kapcsolóval kinyitom a kaput, és itt is nyomhatom a szellemkapcsolót. No comment. Na, oda le kell jutni, és ez az utolsó modul. Felkiáltójel! 2 ilyen nagyobb robot várja kivégzését. Nem muszáj fegyverre darálni őket, de erre is még visszatérek. És imádom, hogy ezek is szétlocsannak. Na itt most fel kell ugrani. Úgy néznek ki. Most ezt megint hogy fordítsam le? Mint kapuőrző. 2 pont! Úgy vélem, nem tudni csak áthaladni rajtuk. Persze örülnék, ha ez az egyszerű platformerkedés is menne. És ott oldalt berobbant egy boss. Most igyekszem egy kapcsolóhoz, megnyomjuk, leesek és nem halok meg. Odarolnak modulhoz, kész a pálya. Hát mint a boss életben hagytam volna. Igen. 2 felkiáltójellel. Ó, várj! Persze az életben hagyott gép meghalt. Játéktervezésből 5-ös, komolyan. Most készen van. Van az bármi, amit neked többet segítenem kell? Kezelni tudom az utolsó vezérlést ezzel a 2 gépcsoporttal. Most a dolog, amit te akarsz. 2 pont. Na, azt én nem akarom. Nem tűnik úgy, hogy szereted azt felfedezőket. Érdekes, Revo, mint a gépek vezetője. És nem tűnik úgy sem, hogy kedveled a világot, ahonnan jöttél. Honnan tudtad? 2 ponttal. Már tudom ezt. De mégis hogy? Pucoljuk őket fel. És itt megszállja Revót, és bepűrösödik a szeme. Jó. Ez az egyik első pálya imádkozzal történetéből, csak most visszafelé mész azán. És teljesen semmiből hirtelen tölteni kezdi a jelenetet. És itt van a 4 felfedezőből a harmadik. Mart. Nem Walmart. Meg nem is harapott. Revo.
Wow, de régen láttalak. Mindig egyedül vagy, még itt is vagy a szülővárosodban. És most csodáljuk meg Revó pompás testét. Mit bámulsz úgy? Mi? És rendületből Walmart felrobbant. Szóval ez a felfedező így halt meg. És ezt látja meg, imádkozzál! Drámai ráközelítés Revóra! Nem, leugrani itt nem szabad, hiába próbálkozunk. Tudom, hogy ők úgy kezeltek téged, mint egy szemetet. Ezen a pályán kb. Annyi kihívás, hogy a távolról nem könnyű leszedni a gépágyukat, de ennyi, komolyan. Te miért próbálsz azokkal, az meg, nem bírom már angol tört magyarra lefordítani. Faszfejekkel. Legalább a résen ki tudtam ott lőni, és ez a második gépágyú trükkös, mert ő szinte azonnal elkezd sorozni téged, neked pedig ez nem megy. Presko az eredetivel, Tetó és Crewval. Megígérem neked, hogy bármit elérni, amit te akarsz, ha azokat az összes felfedezőket megölöd. Létra beakadás, gépágyú, pálya vége. Ezt mind hallottam már. De volt miért narancssárga? Ezt a lassú sétát, ember. Mi a bajod? Ne gyere közel hozzám. Mert ami az otthonukban történt? Mi a bajod? Na, készítsük a popcornt, vagy mi a franc. Ez a boss fight kurva könnyű. Kilőm a két gépágyút, aztán elkezdtem telepumpálni ólommal a pajzsát. Tárak itt pedig respawnolnak. Te mi ez a gránátdobás? És végül csének, annyi. Mondjuk, mit keres itt a többi robot? Nem értem. Kicsit elkéstetek. Miért csak vitted azt, mint hosszúért? És itt a gépgyáros pálya, ahol Revó be van gőzölve. Ha mozogsz, akkor elmosódik a látásod, és egy helyben állva ez kitisztul, de aztán már úgysem. Megnyomjuk a kapcsolót. Miért csak vitted azt, mint hosszúért? De ezt is hallottuk már. Nagyon érdekes lesz, ami eltapossa őket, kritizál téged. De felvettem a töltényeket, holott nem lehet fegyvert használni. És nincsen felrobbantható hordó, meg utána az erőtér sem. Helyette itt van ez a Cruise Fresco. Aztán ide a Windows szőbe üzenet, HP pickup, még több tár, rohanunk a sárga fotelek felé. Na, jön a befejezés, sem viccelek. Egy kalandozó jön, csak megölöd az egyet. Itt várunk valamire, és igen, az ott imádkozzál! Akkor meg fog nyílni a világod. És ennyi volt, meglepő bővítés, és szerintem ez nem volt olyan kidolgozott, és kicsit furcsa, hogy ennyivel elintézték a történetet, hogy vége lett az egésznek az első találkozásnál, amikor imádkozzállal összefutunk. A stáblistát meg már úgyis láthatok az előző verziónál. Érdekesség? A játék ezután koreai nyelvre vált. Furcsa. És akkor az utolsó felvonás. Ezt a részt speedrunolni is lehet. De előtte egy trükk a nagyobb boss fightnál. Itt simán ütegelheted mind a két miniboss, mert nem fog bántódásod esni. Ez már így önmagában is vicces, mert nem tudok még megütni sem. 16 ütéssel amúgy egyet el lehet győzni. De akkor előre megyünk, hogy beszpónoljon a nagy boss. Megjelenik, visszafordulok, és berohanok oda, onnan jöttem. Felszedek egy kis muníciót, talán 270 töltény elég lesz, és akkor ott láthatjátok azt a piros valamit. Na az a boss. Na erre mondják, hogy balfasz tervezés. Ja, és még valami.
Menjek fel oda megint, hogy a kapcsolóval eltűnjön ez a korlát? Ugyan már! Hát beugrok oda. És ennyi, betölti a következő pályát. Mondom, hogy balfasz tervezés. És ezt a részt akár 20 perc alatt is végig lehet vinni. 20 perc! És ezért gyorsabb is lehetne. Na, mutatom a trükköket. Például itt ugrálok. Itt meg kiadjam a harcot. A második pályán egyszerűen a fába ugrunk, és így biztonságosan landolunk, és nem fognak a robotok sem beszpónolni. Hát ez röhely! Aztán itt a fasznak kell elmenni a másik pálya végre, hogy használjuk ki a gépagyú általi sebződés örömeit, ugyan már. Szépen használjuk a vörös aurákat platformként, és akkor úgy oda feljutunk. Elvégre nem kell minden gépet szétlőni. A harmadik pálya meg még viccesebb. Ugorjunk fel erre a kiszögelésre, és hopp, essünk csak le, mert ugrani onnan nem lehet. És ezzel levágtad a pályának úgy kb. Negyedét. A hetedik pálya meg ne tököljünk a kapcsolókkal, meg az erőtérrel. Itt a bal szélen simán ne tudsz menni oda, úgyhogy elkerülöd a teljes pályát. És eljutsz a pálya végére, akkor triggerelni fogja a következő jelenetet. A nyolcadik pályán pedig leszeded innen az erőteret, aztán azon a lenti kiszögelésen kell landolni. Ha sikerül, akkor a kapus részt is átugrod. Nekem ez itt nem sikerült, de ezt is meg lehet csinálni. Aztán ezen a pályán innentől meg már tök mindegy, hogy hányadik pályára van szó. Kezdő ponttól le tudsz jutni az egyen lejjebb levő emeletre, és ezzel azt a robotmedúzát is kivágod a képletből. Sajnos a korlátlan futással nem lehet további emeleteket levágni. Itt még megoldható, hogy nem spawnol be egyetlen ellenfél sem. És ezzel miből fog állni a pálya? Abból, hogy kapcsolókat nyomogatsz, meg kilövöd az erőtereket. Az egyen utána levő pálya meg még harcolni sem kell. És a nagy harcos pályákon sem kell amúgy, csak azt nem mutattam, mert egyszerűen le lehet rohanni az ellenfeleket. Aztán az utána levő pályán dettó ugyanezt lehet csinálni. És aztán az ezután levő pályán is, mert itt van újrahasznosítva az a folyosó a két kapcsolóval, úgyhogy itt is ki lehet kerülni az ellenfelek megjelenését. És mit szólnátok az, hogyha a két miniboss ellen sem harcolnék? Íme cső, elég gyorsan megfekszik. Ja, és ő el sem tud találni. Hát ezért ez poénos. És innentől tényleg nincsen mit trükközzöm. Te imádkozzál! Speedrunni az sem jobb. Például itt hagyjuk a francba az egészet. Egy szabad eséssel jussunk előre. Ezen a pályán meg a tereptárgyakkal kiadjuk az ellenfelek felbukkanását. Hogyha nem mutatok egy pályát, akkor az csak azért van, mert ott tényleg csak abból állt az egész, hogy végig rohantam és nem harcoltam. Revo meg olyan buta lett, hogy már lejutni sem képes. Az előző két verzióban ezt még meg tudta csinálni. Ezen a pályán meg rohantam a robotok elől, itt meg kiugrok az erőtérből, mert bizony ott van egy folyos a fal mögött, és talán pont emiatt, hogy ne kelljen többet harcolni. A második ablakon kell bemenni. És mit szólnátok ahhoz, hogyha csak egy jelismétőt kellene szétlőni? És ahhoz, hogyha Revót ütegelném, amitől győznék. Na kb. Ennyi volna mondani valóm. És remélem, hogy korrekt módon bemutattam ezt a játékot, ami ezért annyira nem rossz, de vannak hibái. És értékelést nem adok rá, mert szerintem ez teljesen szubjektív. És tényleg remélem, hogy nem lesz 10-nél több feliratkozva egy hónap múlva, mert akkor egy nagyobb játékból fog egy ilyen hasonló videó készülni. Ha meg több lesz, hát akkor bizony csalódni fogok. Nem kicsit, nagyon. A végén pedig a stáblistában van egy e-mail cím, az egy PayPal cím, és ő megérdemli, hogy neki utaljatok valamit, hogy esetleg ez a videó tetszett, mert őt kell vádolni azért, hogy ez a videó elkészült. Úgyhogy mondhatni neki, köszönjétek ezt. És mi is maradt a végére? Ja igen. Turostáska, sajtos kifejezés sósperec. Sziasztok. És természetesen maradjatok lázadók.